Stabat Mater. Állt az anya keservében, sírva a kereszt tövében, melyen függött szent fia. Kinek megtört jajjal tellett lelkét, kemény kardnak kellett kínzón által járnia. Ómi búsan sújtva álltott, amaz asszonyok közt áldott ki téged szült, egyszülött. Mi nagy gyásza volt sírása, amikor látta szent fiát a szívtépő kínok között. Van-e oly szem, mely nem sírna Krisztus anyjával, se kínra hidegen pillantana? Aki könnyek nélkül nézze, hogy merül a szenvedésbe fia mellett az anya. Látta Jézust, hogy fajtája vétkért mit vett magára, és korbáccsal verették, s látta édes fiát végül haldokolni, vigasz nélkül, mi kiadta életét. Kutya égi szeretetnek, engedd éreznem sebednek mérgét, hadd sírjak veled. Engedd, hogy a szívem égjen Krisztus Isten szerelmében, s ő szeressen engemet. Ó, szentséges anya, tedd meg, a keresztre feszítettnek nyomd szívembe sebeit. Oszd meg, kérem, kínját vélem, kinek érdem nélkül értem tetszett annyit tűrni itt. Jámborul, hadd sírjak véled, és szenvedjek, míg csak élek avval, ki keresztre szállt. Álljak a kereszt tövében. Szívem szíved keservében társad lenni úgy sovárg. Szűzek szűze, légy szívedben hozzám jó és nem kegyetlen, oszd meg vélem könnyedet. Add, hogy sírván, Krisztus sírján sebeit szívembe írnám, s bánatodban részt vegyek. Fiad sebesebesítsen, szent keresztje részegítsen, és vérének itala, hogy pokoltüzén ne égjek, s az ítélet napján kérlek, te légy védőm, szűzanya. Ha majd el kell mennem innen, engedj győzelemre mennem anyád által Krisztusom, s ha testem meghal, adjad, hogy lelkem dicsőn fogadja a pálmás paradicsom.